távolról. Micsoda nyugalom. Távolra nem látsz jól? Miért? Nem láttam jól, ahogy a néni ott volt, és nem lát. Tudtam, hogy fényképezőgép van a kezében, de nem láttam. Láttam, hogy valami van, tudtam, hogy fényképezőgép, mert azért néha megláttam. Csak annyi, hogy szinte egy foltot láttam a fényképezőgép helyen. Szerintem nem láthatja meg. Távolról nem tudok sok mindent olvasni. Apa, de az igaz, hogy lenni kacsa. Azt a kettőt el kell kapni. Ne menj el! Kerüld meg! Jönnek ide. Csak éppen veszem föl a teljes naplementét. Videón. Majd te jönnek ide. Jönnek, látod? Másfajt kell. Itt van kis kacsa is ám. Láttam. Jaj, ne! A fene egyen ne! Olyan édesen hápognak, nem Ábel? Igen, ha egyet elkapok, az is elég kacsa van. Azt tuti. Azt szerezd még egy jó kutyát, vagy egy szép kis hattyútán. Szerintem a hattyú biztos nem finom. A hattyú miért nem? Nem tudom. Szerinted finom? Nem. Bár inkább fogjak egy hattyút, ha már kacsát nem. Jönnek az angolnak, menekülnek innen a kiskel. Fruity.